Erdély szívőben fekvő Dicsőszent Mártonban jött létre, onnan jövünk mi Marosvásár helyétől alig 40 kilométerre. Néptánc együttesünk, a Kökényes Néptánc együttes 2005-ben alakult. Hát most már azzal büszkélkedünk, hogy több mint 100 gyerek 4 korcsoportban táncot tanul. A mai este Balmazújvárosra elhoztunk egy folklor műsort, aztán rövid szünet után a Hári Jánost fogjuk bemutatni, Hári János Obsitos című táncjátékát. Ugye tudjuk azt, hogy Garai János 1893-ban írta meg ezt a művet, és Kodály Zoltán zenésítette. Hát ezt próbáljuk a balmazújvárosi nagy közönség elé hozni ma este. Nagy számokról beszélt. Hogyan lehet a fiatalokat motiváltá tenni ma a néptánc iránt? Ebben szerintem nagy-nagy segítségünkre vannak a szülők, hiszen nélkülük ez elképzelhetetlen. Támogatást nyertünk, támogatást észlelünk mai napig is. Természetesen a gyerekek hozzáállása, az, hogy szerintem úgy a szívükbe lopozott a néptánc, meg az, hogy rádöbbentek arra, hogy a magyar kultúránkat, néphagyományunkat, értékeinket ez úton megőrizni, ez az egyik legjobb megoldás, és számukra ez most már élvezetes. Nagyon szívesen jönnek turnézni, habár, amint már azt az előzetesben is említettem, most egy elmúlt pénteken indult turnén vagyunk. Feléptünk Sopronban a születi bálon, születi fesztiválon jobban mondva, feléptünk Kecskeméten, következett Balmazújváros. Valamikor az éjszaka folyamán indulunk választottan a Kolozsvár mellé, vissza Erdélybe, hiszen ott a felszállott a páva selejtezőjére vagyunk úgymond benevezve meghívva, reméljük, hogy sikerüljön, mind a mellett, hogy egy jó pár nap munka van a hátunk mögött, utána pedig visszatérünk Hajdúszoboszlóra, hiszen itt is borfesztivál van, amelyen mindenképpen szeretnék részt venni, és köszönjük ezúton is azoknak, akik minket meghívtak. Úgy Balmazújvárosra, mint Hajdúszoboszlóra. Hogyan változtatta meg a tehetségkutató az életüket? Szerintem mindenképpen pozitívan. Még akkor is, hogyha arról beszélünk, hogy ez óriási munkával jár, hiszen heti próbáik vannak, nem is egy alkalommal. És akkor, amikor valamilyen új táncdarabbal készülnek, itt megjegyzem, hogy több tájegység táncait elő tudják már adni, show műsoraink vannak, hát egész estét betöltő műsorokkal tudnak színpadra lépni. Mindenhez nagyon sok munka járul, de az, hogy csapatban dolgozhatnak, az, hogy együvé tartoznak, az, hogy valamilyen módon meghatározódik az is, hogy a szabadidejüket hogy töltik el, és mindezt gondolom én úgy érzem legalábbis, hogy nagyon pozitívan értékelik, ez jó irányba fordította. Azt a sok-sok fáradtságot pedig igyekezett mellőzni, ami mindezzel jár. Hogyan lesz ma egy néptánc együttes modern és korszerű? Elsősorban a koreográfus munkája az meghatározó. De lévén azt szerintem, hogy a mostani, a 2013-as évről beszélünk, vagy a mostani időkről, hát az mindenképpen szükségszerű, hogy belopjunk egy picikét mindabból, amire a közönségnek igénye van. A koreográfusunk valóban egy nagyon tehetséges, felfedezője mindezeknek a módszereknek. Ő amúgy a Maros Művész Együttes most már művészeti igazgatója is, és szívelélekkel dolgozik ezekkel a gyerekekkel. Milyen elemeket ötvöznek a koreográfiában? Táncjátéktől hagyományos elemekig, ha most a karácsonyi műsorainkra gondolunk, ugye akkor ott mindenképpen a néphagyományok nagyon, nagyon is erőteljesen jelen vannak. Egészen a Hári Jánosig, amit merem én most állítani, majd a nagy közönség elbírálja, hogy igenis megpróbáltunk egészen modern, eredeti ötletekkel és modern eljárásokkal díszíteni, meg színpadra vinni. Milyen célokat fogalmaztak még meg maguknak erre az évre? Ez az év egy eléggé bőséges évnek ígérkezett, még ha felén túl is vagyunk, még mindig tart meglepetéseket, kellemeseket. Hiszen, mint már említettem, a turnénk, ez az első fele, az le fog járni azzal, hogy visszaérünk vasárnap hajnalban Erdélyben. Ellenben ez csak pontosan arra lesz elég az idő, vasárnap hajnali 3 órától délutáni 4 óráig, hogy a gyerekek felkészülnek egy görögországi turnéra, hiszen délután 4-kor már indul a busz Görögországba, ott pedig szinte egy egyhetes turnén fognak részt venni. További céljaink mindenképpen ránk vár, ami biztos, az évvégi befejező műsor. Minden évet szeretünk úgy lezárni, hogy karácsony harmadnapján a városnak, a vidéknek egy bemutatót tartunk mindabból, amit a gyerekek egy év alatt elsajátítottak. És itt természetesen beszélhetnék az új táncainkról, amelyeket betanultak. Ezek között fellelhető magyar és
román is természetesen, hiszen olyan vidékről jövünk, ahol igazán számunkra büszkeség, hogy legalább olyan jól tudjuk a románust eljárni, amiből ízelítőt próbálunk ma este is bemutatni, mint az otthonosak, mármint a román ajkuak. Olvassa, olvassa, sűrű.